Üdv prepperek és vadászok! Ebben a mai videóban egy fegyverlámpát szeretnék nektek bemutatni a Braineye-tól. Ez a T28 Artemis nevű keresőlámpája. Ezt fogjuk ma szemügyre venni, úgyhogy gyertek, tartsatok velem! Na de mielőtt megnéznénk, hogy mit tartalmaz a Braineye csomagunk, először vessünk egy kis kipillantást a történelemre. Bizonyára mindenki ismeri ezt a csodálatos, talán azt hiszem NDK lámpa, de lehet, hogy a csehek csinálták, nem vagyok benne teljesen biztos. Ez már a korszerűbb halogén izzóval ellátott lámpája, ő egyébként Goliath elemmel, és hát igen nehéz, és hát biztos emlékeztek, hogy így ilyen zörgősen volt benne a Goliath elem, illetve van egy konvex lencsével ellátott kínai König márkájú lámpa, ami már az elsők között volt ilyen ledes technológiákba. Hát ugye ő most már le van merülve, mert nem nagyon vettem BB elemet, mert hogy ő BB elemmel működik, és hát azért lehet látni, még azért világít, de ő egy ilyen zoomolható lámpa. Egyébként akkoriban ezt nagyon szerettem, ezt a lámpámat. Na de ezek mind elbújhatnak a Braineye előtt, hiszen ő egy korszerű technológiával, egy korszerű lencsével ellátott lámpa, úgyhogy nézzük meg, hogy mit adnak a csomagban. Most akkor nézzük is meg a dobozunkat. A Braineye-tól egyébként megszokott módon igen jól fel van tüntetve az összes paramétere a lámpának, amit találunk, illetve még fotók is vannak, hogy mire számíthatunk, milyen fényképességekre, zöld, fehér, illetve a piros fényre. És hát ugye lámpára 5 év van, az akkumulátorra pedig 2 év garanciát vállal a cég. Na, hát a fő paraméterek itt vannak, de ezt majd később átvesszük. Most pedig vegyük ki a díszdobozt, mert hogy neki van egy szép díszdoboza is. Tehát kapunk egy ilyen szép fekete díszdobozt. Maga a cégnek van föltüntetve itt a elérhetősége. És hát így néz ki egy ilyen matt dobozka, és mágnesesen nyílik. És ha felnyitjuk, akkor itt benne találjuk a mi kis lámpánkat. Kapunk egy ilyen felvarrót. Kapunk egy használati utasítást. Le van írva a működése. Itt van a mi kis lámpánk, amit majd később kiveszünk. És itt ebben a kis dobozkában kapunk egy speciális farokvéget. Ugye ez azért is jó, mert ha rárakjuk a lámpánkra, akkor a fegyver ravaszához rakva a mi kis távirányítónkat, ami ugye tépőzárasan van megoldva, tudjuk bekapcsolni, kezelni, beállítani. Úgyhogy ez egy jó pofa dolog. Kapunk egy rohamszíjat a lámpához, kapunk egy USB-A, USB-C kábelt, és ez a jófajta anyag, ilyen jó kis gumírozott, amit én szeretek, és viszonylag jó hosszú is, mint látjátok. Illetve kapunk 2 darab ógyűrűt. Ez nagyon jól jön, hogyha esetleg már előregedne a benne lévő gumikarika. Na, de hát nézzük meg magát a lámpát. Nézzük meg közelről. A Braineye lámpák ismertek arról, hogy nagyon jó minőségű eloxálást kapnak, és ez a T28-as sem kivétel ez alól. Ő is egy nagyon szép selyemfényű, jó minőségű eloxálást kapott. Ugyebár maga a lámpatest a jól ismert alumínium ötvözetből készül, amit egyébként a repülés technológiában is használnak, ugyanis könnyű és tartós anyagról beszélhetünk. Maga a lámpánk IPX6-os védelmet kapott, ugyebár itt a mozgó alkatrészek miatt
nem kaphatta meg a porálóságot, tehát ez nem is arra való, hogy sárba dobáljuk, de a 6-os védelem azt árulja el nekünk, hogyha esetleg esőbe kell használnunk a fegyverünket, és rajta a lámpánkat, akkor nem fog neki ez problémát okozni. Na de nézzük meg, hogy milyen optikai képességet kapott. Ugye itt jól látható, hogy ő egy speciális lencsével van ellátva, egyébként pedig ez a lencse ez polikarbonát, tehát van egy edzett üveglap, és alatta van ez a Fresnel lencse. A Fresnel lencsét, hogy tudjátok, hogy miről beszélek, azt leginkább, akik ismerik az írásvetítőket, azokon van egy ilyen Fresnel lencse, amivel megvilágítja a vetítőgép a papírt, vagy ezt a lapot, ami ugye rajta vannak a szövegek, és ugye az belemegy egy optikába, és azt vetíti ki a falra. Tehát ez a Fresnel lencse, ez ott ismerhető, és ez alatt van nekünk 3 darab Cree LED. Most megpróbálom úgy állítani, hogy lehessen látni. Most jelenleg a zöld Cree LED-et kapcsoltuk be, most visszakapcsoltuk a fehérre, és most pedig a piros ledünket látjuk. És megpróbálom megmutatni, hát ha közelebbről is bezoomol, de így néz ki maga a lencse, és ez a váltókapcsoló az, ami itt a lencséket állítja nekünk a házba. Tehát ugye így van fehér opció, green, zöld és red. Tehát így működik maga a kis Artemis T28-asunk. És nézzük meg, hogy milyen akkumulátorral kapjuk magát az eszközt. És lehetett látni, hogy kívülről nem kapott töltőajzatot, tehát ezt a lámpát nem tudjuk a lámpatestben tölteni, helyette viszont kaptunk egy olyan 5000 mAh-órás akkumulátort, 21700-as akkumulátort, ami az akkumulátoron keresztül tölthető, tehát ha megnézitek, ott van a kis USB-C csatlakozónk, és ezen keresztül tudjuk tölteni. Természetesen aranyozás kapott maga az akkumulátor is, de nézzük is meg, hogy hogyan tudjuk bekapcsolni magát a lámpát. Ez nem kell más tennünk, mint itt a farok végnél hosszan 3 másodpercig nyomva tartani magát a nyomógombot. Ilyenkor egyébként egy folyamatos LED világítás jelzi nekünk az akkumulátor töltöttségi szintet, ami kifejezetten jó, főleg, hogyha rajta van a fegyveren, akkor nekünk visszajelzést ad, hogy jelenleg a lámpánk az milyen töltöttségi szinten van. És van itt egy ilyen kis pótméter, amit csavarva be tudjuk állítani a fényerőnket, tehát egész finoman tudjuk szabályozni, mint a hangerő szabályzást, hogy mi milyen fényerőn szeretnénk használni. És természetesen, ha kikapcsoljuk és újra visszakapcsoljuk, akkor azon a fényerőn fog működni a lámpánk. Nem mindig használjuk ugye a fehér fényt, ezért aztán egy egyszerű váltással szépen át tudjuk kapcsolni a fényünket különböző színekre, ugye a piros és a zöld színt tudjuk ennél a lámpánál. Egyébként a Bright kínálatában van olyan lámpa is, ami fehér és infrafényre tud átváltani, ami ugye az éjjellátó készülékeknek azért nagyrészt tud segíteni abban, hogy el tudjuk bírálni az állatot, de azért a zöld fény, illetve a piros fény is nagyon szép távolra megy, főleg, hogyha ezt a nagy fénykarikát be tudjuk zoomolni, mert hogy ez egy zoomolós eszköz, és egész pontszerűen tudunk úgymond rávilágítani az állatra, hogy elbírálhassuk. És természetesen ugye ezt a pontszerű fényt, ezt tudjuk a színeket is változtatni, illetve ezen belül pedig ugye a fényerőt, és természetesen, ha ezt így beállítottuk, akkor tulajdonképpen használat közben igazából azon a fényerőn különböző színekkel meg tudjuk világítani a jószágot. Na de, most próbáljuk ki a fegyver farokvéget, ezt kikapcsoljuk, és
jelenleg ugye kirakom erre a nagyobb. Ugye ezt rakjuk a ravaszhoz, ugye itt tudjuk szépen kikapcsolni, bekapcsolni, és magát a fényerőt ugyanúgy tudjuk állítani, ugye így szépen tudjuk a ravasztól is vezérelni a mi lámpánkat. Most pedig vigyük terepre, nézzük meg, hogy ott mire képes. Lámpánk most jelenleg a teljesen derítőfényre állított pozícióban van az optikája, és látjátok, van egy ilyen kis érdekes glóriája, és utána következik maga az erősebb hotspot, ami ugye most azért egy terjedelmesebb, tehát előttem legalább egy olyan 3 négyzetmétert, hanem 5-öt bevilágít a lábam előtt, és ugye nyilván minél távolabbra világítok így a lámpával, annál nagyobb sugarat képes ugye bevilágítani. Ez a fény a bálákig igazából nem megy el, tehát a bálákat nem tudja megvilágítani, viszont az optikát átállítva gyönyörűen rávilágít a szalmabálákra, zölddel is, pirossal is. Ez a fény viszont hát végül is alkalmas lehet arra, hogy ne csavarjuk át, és tulajdonképpen így világítsuk meg a terepet, de ez nem arra való, ez inkább keresésre szolgál. Ha még nem vagy feliratkozva a Triceratops csatornájára, akkor ezt most azonnal tedd meg. És ha még nem lájkoltad ezt a videót, akkor tedd meg. Itt vagyunk innen egy vadlesen, és megnézzük, hogy ez a Brainite vadászlámpa, ez mire képes itt az éjszaka. Megnézzük a fehér fénnyel, a piros fénnyel, illetve a zöld fénnyel is, hogy milyen hatósugara van. Nézzük meg a lámpánknak a fehér fényerejét, ugye a maximális fényerőt, amit a farokvég gombbal tudunk bekapcsolni, és hát láthatjátok, hogy egyébként milyen sugárba világít fölfelé, és ezzel a világítással itt a 30 méterre lévő szénabálát gyönyörűen meg tudjuk világítani. Ugye itt vannak a szénabálák lehelyezve. A túloldali fasor az 530 méter, azt bemértük, és addig gyönyörű szépen megvilágítja a fasort. Sajnos most fegyvertávcsövet nem hoztam, így nem tudom megmondani pontosan, hogy milyen fényerőt képes ott mutatni, de amint látjuk, elég jól bevilágítja a fát. Nyilvánvalóan, ha ezt átkapcsoljuk zöld fényre, akkor a hatósugarunk már nem lesz akkora távolságba. Ha megnézzük, a szalmabálát még csodálatosan megvilágítja. Ha pedig pirosra kapcsoljuk át, ugye akkor még kisebb a hatótáv, viszont ezzel kevésbé bántjuk a természetet, úgymond ez a fény, ez jobban, kevésbé ugrassza meg a vadat. Ugye ezeket a fényeket tudjuk állítani egészen szélesre is, így ugye meg tudjuk világítani magát a közeli területet, tehát így körbe tudjuk pásztázni, fel tudjuk mérni a környéket, vagy akár ide a fára föl tudunk világítani. Tehát, és ha megnézitek, akkor lehet látni a kibocsájtott fénysugarat. Tehát lehet látni, hogy ez a zoom, ez hogy szűkül össze, ahogy csavarom a optikát, ugye egyre szűkebbre, és ugye egyre nagyobb a hatótáv, és egyre erősebb a fény. És hát nyilván ez ugyanez a Jedi karddal is, csak kevésbé látszik. Nos, amint láthattátok, ezt az 500 métert simán hozta, tehát
Én szerintem nagyon jó fényereje van ennek a lámpának. Nagyon tetszik az, hogy zoomolható, bár ugye ebből kifolyólag úgymond egy kicsit sérülékenyebb a lámpa, tehát hogy ő rajta sok mechanikai dolog van, de mint ahogy egy fegyvert sem dobálunk a sárba, tehát ugye ez nem egy taktikai fegyverlámpa, tehát nem harcászatba készült, hanem egy vadászati felhasználáshoz. Én szerintem ott teljes mértékben helytáll a lámpa, és hát jó fénye van, mert hogy egy lámpának az a lényeg, hogy jó legyen a fénye. Nekem nagyon tetszett. Túralámpának is használható, bár ott ugye a kilépőfény, mint láthattuk, ott nem teljesen adott, de mondjuk egy fejlámpa mellett, hogyha mondjuk úgy megy az ember, vagy pedig nincs más lámpája, akkor nyilván a lába elé világítva, levéve a fényerőt használható ez is. Összegezve én szerintem egy rendkívül jó konstrukció, talán hátrányként azért elmondható a lámpáról, hogy a lámpánknak a farokvég kapcsolója kapott védelemre 2 darab ilyen tüskét, ahova ugye a rohamszíjat föl is tudjuk tenni, de ez a gomb igazából egy hátizsákba belerakva benyomódhat könnyen. Tehát látjátok, hogy be is kapcsolódott, ahogy én itt ráraktam, ugye nyilván egy következő gombnyomásra ki is kapcsol, de mi van, hogyha ez tényleg maximális fényerőre van állítva, és benyomódik, akkor ugyebár maximális fényerőn azért bekapcsol a lámpa, és ilyenkor már bizony van ennek a 650 lumennek is már hőtermelése, főleg, hogyha az be van úgymond fókuszálva, amikor 69 000 kandellával világítja meg az adott pontot, ami már azért elég nagy hőtermeléssel is jár. Na de végeredményben én azt tanácsolom, hogyha mondjuk ettől tart az ember, akkor vegye le a fényerőt, ugye az optikát az csaparja vissza teljesen, hogy ne fókuszált fény legyen, hanem szórásba legyen, és tulajdonképpen így, ha be is kapcsol, látjátok, most ez olyan kevés fényerő, ennek sem hőtermelése sincs, sem pedig nem fog okozni problémát a zsákunkba. Összességében én ennyit találtam, mint hátrány. Én alapvetően, alapesetben én szeretem, hogyha a töltés vezérlése az benne van a lámpában, nem pedig az akkumulátorban, de ez egy egyéni szoc probléma, mint ahogy szokták mondani. Én szerintem ettől függetlenül egy nagyon jó kis lámpa. A leírásba be fogom rakni az elérési linkjét. Nézzétek meg, köszönöm szépen a figyelmet, mindenkinek erőt, reménységet kívánok, szervusztok!